megszállja valamilyen démon, és elkezdem érezni, hogy el kell zárni a kutat, mert a kútból jönnek a pokolból a szellemek, és aztán ezzel soha nem történik semmi. És nyilvánvalóan valamilyen zavaros, boros ötletelés volt, hogy legyen benne ez is, meg az is, meg minden, hogy annyi félelem van benne, hogy végül ennek nem lesz koherens mitológiája, és emiatt története sem. De ebben nem az a jó, hogy van egy 171 oldalas őrület, egy ilyen dokumentum, ami valójában ezt a George és Cathy Lutz féle mesélést önti regényformába, és hogy a film meg ebben próbál rendet rakni, de hogy ott volt olyan is, hogy Cathy Lutz lebeg az ágy fölött. A parókia az olyan, mint egy ilyen vidéki rendőrös. Tehát, hogy... Abszolút. Amikor a később megvakuló pap azt próbálja elmagyarázni neki, hogy van egy diplomája pszichológiában, vagy nem tudom miből, és ő a legalkalmasabb ember arra, hogy racionálisan végiggondolja, hogy ennek a házat tényleg ördögűzésre van szüksége, és ezt úgy adja elő, hogy így nem értem, hogy miért nem viszik el azonnal kényszerzóban. Tehát, hogy ilyen fantasztikus. És nem volt egy rendező, aki azt mondja, hogy figyelj rólad egy kicsit pár fokkal lejjebb. Sziasztok! Ivan vagyok, és ez a Közös Filmnézés Podcast 6. epizódja. Sejtetitek, hogy horrorfilmekről lesz szó, a leírásban látjátok, hogy melyik filmekről, és itt van velem Oláh Medard, forgatókönyvíró, dramaturg, és Veres Attila író. Ha hasonló tartalmak érdekelnek, nézd meg a csatornát, kövess be minket, iratkozz fel, hogy ne maradj le az új epizódról. Mit csinálnátok, hogyha meghalnátok ma, és ott kellene kísértenetek, ahol éltek most? Hát én kísértenék keményen, mert mint ez egy albérlet, épp most készülnek eladni a fejünk fölül, úgyhogy ez még jól is jönne, mert akkor a következő vásárlót el tudnánk kergetni, vagy egyéb módon tudnék velük szórakozni. Kopogtatnék egy kicsit, kis ektoplazmázás, az jó lenne. Éjszakai ágy alól való, nem tudom, kaparászás, meg felbukkanás a sötétben. Nagy a kísértés arra, hogy az ember itt kibontsa a gonosz oldalát, de igazából nekem nagyon kedvesek a főbérlőim, meg nagyon jó helyen is lakok most, úgyhogy egyáltalán nem jutna eszembe, hogy senkinek se olyan nagyon keseríteni az életét. Inkább azt a fajta kísértési módot választanám, amit Casey Affleck folytat a Ghost című filmben, hogy csak jelen lennék a környékemen és próbálnám végigkövetni a változását. Még szerintem lehet, hogy megkeresném a halott kutyáimat, aztán vinném őket a környékre sétáltatni, és együtt kísértenénk. Talán ez lenne a legjobb, amit tehetnék. Feltételezem, hogy gyerekként nem néztetek horrorfilmeket. De. Persze, hát ha már az intenzív filmélmények, azért a horrornál intenzívebbet nehéz találni, úgyhogy persze, hogy gyerekként is borzongva, de azért nézi ezt az ember. Én nekem valahogy a természet feletti az soha nem volt annyira ijesztő, mindig jobban féltem a valóságos dolgoktól, ami egy ilyen gyerekkorból megmaradt félelem, Spielberg cápája miatt. Én úgy, hogy a Balaton volt a legnagyobb vízfelület, aminek a közelébe voltam, mégis betegesen tudtam rettegni a cápáktól, míg mondjuk más horrorokat meg gond nélkül végignéztem, mert valahogy kevésbé tartottam reális félelemoknak egy elkenődő sminkű kislányt, aki kimászik a tévéből, mint mondjuk egy medvét, ami rátör egy kempingező párra. Erről az jut eszembe, hogy egy olyan helyen laktam, egy kertes házban, ahol egy földúton kellett a házba eljutni, és ott volt a földút mellett egy kút, ami pont úgy nézett ki, mint a Kör című filmben a kút. És amikor megnéztem azt a filmet, onnantól kezdve ugye éjszaka hazamenni, az mindig az a trauma volt, hogy akkor már 10 perccel előtte elkezdtem készülni arra, hogy ott ki fog mászni belőle egy kislány. Én tartok a kísértetektől, bár nem hiszek bennük, de hogy az van a kísértetekkel, hogy ha egyszer történne valamilyen fajta parafenomenális dolog, vagy ilyesmi, akkor nem tudnád nem látni, hogy megtörtént. Tehát igazából a kísértettől való félelemnek a legfőbb forrása, hogy nem lehetne visszacsinálni ezt a tudást, amit a kísértet manifestáció során átélsz. Nem lehetne nem megtörténté tenni azt, ami történt. Úgyhogy ettől fél mindenki az üres terekben, hogy ha egyszer mégis megtörténne, akkor nem lehetne nem megtörtént. És aztán nyilván ennek a fajta kísértetvárásnak, annak, hogy nem történik semmi egy térben, de te mégis félsz attól, hogy meg fog történni, ez az a liminális térkoncepció, az, ami most a horrornak az egyik alapja, amikor sokáig nézel valamit, ahol semmi sem történik, de benne van a lehetőség annak, hogy fog.
Nyilván ez a kísértett film, nem tudom, narratív és vizuális mechanikájának az egyik alapja. És nyilván ez sok film használt, a gyerekkoromban nyilván nagyon, hogy is mondjam, hatásos filmnek gondoltam a Spielberg Poltergeistjét, ami ugye sokat használ ilyesfajta elemeket, de aztán ott ugye a CGI effektek, vagy az, nem is tudom, hogy az CG volt, vagy még korábbi ilyen optikai effektek, de hogy nagyon látványos film, tehát nagyon látványosan vannak benne a szellemek itt. Az a szellemjárás az nagyon vizuális, és később fedeztem fel magamnak a korábbi brit horrorfilmeket, amik kísértett filmek, vagy egyéb amerikai vagy japán horrorfilmeket, amiben nem az a lényeg, hogy a szellemeket látod, mint effektet, hanem hogy látsz arra utaló jelet a térben, hogy itt valamilyen paranormális dolog történik. Most egy paranormális dolog. Ez egy 1961-es film. Ti láttátok ezt a filmet korábban, vagy most a beszélgetésünk miatt néztétek meg először? Én sokszor láttam el ezt a filmet, szóval igen, mert láttam korábban. De hozzád a gótikus horror, mint olyan közel áll, és azt gondolom, hogy ez egy elég... Volt egy pont, főleg amikor elkezdtem tanítani a horrort, mint olyat az egyetem alatt, amikor nyilván igyekeztem minden filmet megnézni, ami valamilyen módon releváns ebben a műfajban, és az Ártatlanok egy nagyon fontos film a horror történelemben. És nyilván ugyanez volt irodalomban is, tehát hogy még a film előtt már olvastam a Henry Jamesnek a novelláját, a Csavar fordul egyet címét, úgyhogy viszonylag jól felkészülten érkeztem meg ebbe a filmbe, amikor először láttam, és aztán már azóta többször is láttam. Szóval nem volt nekem újdonság a film, de minden alkalommal egy élmény megnézni a filmet, mert találok benne valamit, ami új. Még mindig értékelem azt, ahogyan kinéz, ahogyan ez egész kb. Hibátlan film az Ártatlanok szerintem, szóval mindig élmény újra nézni. Én most láttam először, úgyhogy nekem ez egy jó élmény volt, nagyon, ráadásul egy elképesztően jó filmélmény volt, és tényleg nagyon tudom ajánlani azoknak is, akik akár kicsit tartanak a régebbi horroroktól, akár a tempójuk, akár a megvalósításuk miatt, mert itt azért tényleg olyan vizuális eszközöket, meg olyan mesélést használ, ami miatt ha talán nem is a zsigeri, fizikális borzongásérzetet váltja ki, de pszichológiailag viszont egy nagyon szép kerek történetet mesél el, és ez, amit elmond, a mai napig abszolút modern félelmekkel tud rezonálni, úgyhogy szerintem egy elképesztően jól sikerült film, és örülök, hogy felkerült a listára, mert most ezzel én legalább például egy nagyon jó darabot pótolhattam. Számomra nagyon frissítő volt az, hogy ezt a filmet évekkel ezelőtt láttam még az egyetem első éveiben, és hogy a vizuális világa fogott meg, de nem éreztem annyira átütőnek, mint most, amikor már egyre többet és más figyelemmel nézek horrorfilmeket, és elképesztő az a szerzőiség, igényesség, amivel ez a film elkészült. Én nem olvastam az alapművet. Ha erről mondasz pár szót, azt nagyon köszönöm, mert ezután a film után viszont szívesen elolvasnám. Nekem úgy tűnik, hogy ez egy ilyen kiváló adaptáció, mert nagyon filmes az a nyelv, amit beszél, elképesztően expresszív a képi világa, és a színészi játék viszont ezzel együtt a 60-as évek korához képest nem túlzó, és gyerekszereplők játszanak benne főleg, akik iszonyatosan ijesztőekké válnak, tehát hogy nagyon szépen működik ez a hullámvasút, amit érzelmileg végigjár a film. How did you know I was there? This is a very old house, things creep. Ez egy érdekes kérdés, hogy ijesztőek lesznek a gyerekek a végére. Teljesen máshogy nézem a filmet, mint amikor először láttam az Ártatlanokat. Az a fő különbség a film és a novella között, vagy kisregény között, hogy a kisregényben nagyobb a valószínűsége annak, hogy valóban kísértett járás van, amiatt, hogy a főszereplőnő előbb látja meg a Quint nevű rég halott szereplőt, és csak aztán látja meg a fotót róla, és ismeri fel, hogy ezt az embert látta, de az ember már nem él. Még a filmben a Truman Capote forgatókönyvíró megcserélte a két eseményt, és előbb látja a fényképet a nő, és csak azután látja az ablakban a Quintet. Tehát, hogy jobban, de nagyobb a valószínűsége annak, hogy csak oda képzeli a nő ezt az alakot, és nem pedig bizonyítékot szerez később arra, hogy valakit látott, aki tényleg élt korábban, és már nem él. Ez a legfontosabb változás a cselekményben az alapmű és a film között. A rendezőnek, a Jack Laytonnek, meg a Truman Capote-nek is abszolút célja volt, hogy ne lehessen megmondani a film végére, hogy itt kísértett járás történik-e, vagy csak a főszereplőnőnek vannak ilyen delúziói,
meg ilyen szexuális szorongásokból fakadó kényszerképzetei a dolgok kapcsán. Amikor először láttam a filmet, akkor én abszolút úgy éreztem, hogy ez egy kísértett film, és csak akkor leszek boldog, hogyha a Quint és a egykori szeretője valóban ott kísértik a Bly villát, vagy nem tudom, mi az Isten ez. De amikor most néztem a filmet, igazából nekem most az volt az ijesztő benne, hogy ha a gyerekek szemszögéből mesélnéd el, akkor igazából megérkezik egy házvezetőnő, vagy egy ilyen gyereknevelőnő, aki elkezd arról magyarázni, hogy halottak vannak a házban, és ezek az emberek próbálják elrabolni a gyerekeket, akiket nyilván iszonyatosan megrémülnek, és ugye az egyik sokos állapotban el is menekül a házból, a másik pedig meghal, mert hogy belekényszeríti a nőt abba, hogy képzeljen egy embert, aki már halott ebben a filmnek az utolsó jelenetében. Tehát igazából a filmnek az abszolút horrorja szerintem igazából az, hogy ez a nő teljesen őrült, és rábíznak 2 gyereken. Nekem egy ilyen csátgézás hangulata volt ennek az egész történetnek. Amikor a film fináléja abban az üvegházban megtörténik, és szerintem ez kapcsolódik az előző témánkhoz, hogy milyen terekben érezzük magunkat komfortosan, milyen terekben érezzük azt, hogy itt lehet rajtunk kívül más is, és itt a térválasztás, ez kiváló, és az, ahogyan a film bemutatja ezt az épületet, hogy ott például a növényházban ott meg tud valósulni az a jelenet, ahol egyenrangú fél a 2, a gyerek és a nevelőnő, és nem tudom, hogy mi lesz a vége, nem tudom, hogy hova fut ki, mert nem ismerem a történetet mondjuk, mindketten látom, hogy próbálnak küzdeni a másik leurálásáért, de a gyerek nem tűnik gyengének, és nem tudjuk, hogy mikor fog ez a természet feletti erő kirobbanni belőle. Emiatt érzem erősnek, és úgy, hogy ezt a film úgy éri el ezt a hatást, hogy nem használ erős jumpscare-eket, hanghatásokat. Igen, hogyha mondjuk egy Conjuringhoz hasonlítod. Abszolút. De hogy szerintem azért a maga korára jellemző alaphorror jegyeket azért ez a film is sok helyzetben magán viseli, csak tényleg szerintem végül is, amit te is mondtál, az is azt húzza alá, amit te is említettél, hogy az igazi horror ebben valakinek az alkalmatlansága, és teljesen mindegy, hogy a gyerek ereje miatt, vagy egy tényleges kísértet miatt, vagy mi az ok, ami miatt alkalmatlanná válik, hiszen ő tényleg ott valahogy alkalmatlanná válik, és ezt már ő önmagának is elkezdi megkérdőjelezni. És szerintem még egy másik fontos dolog, hogy ugye most említetted, hogy mennyire a szexuális frusztrációk, meg ezek a mozgatórugói vannak a főhősnőnek az ívén, de hogy szerintem egy nagyon fontos elem még ebben, hogy mennyire fontos motiváció számára az, hogy mindent a gyerekekért akar tenni, amit ugye szinte, mint első mondata a filmnek, el is hangzik. Ami annyira furcsa, hogy nem hiszed el, és azért jó. Hogy egy teljesen, már ott egy picit azt mondja, hogy ez egy nagyon szép dolog, de miért így mondja, hogy valahogy fura már az egésznek a felütése, és érzed, hogy igen, hogy egy picit már ilyen kényelmetlenbe helyezi az elején is azt a nőt, akin közben pedig tényleg végig a jó szándékot látod, de aztán tőle is elkezdesz félni, hogy nem is tudod, hogy a jó szándék lesz az vagy a rossz erő, ami tragédiát fog eredményezni, mert hogy itt valamelyik tragédiát fog eredményezni, az biztos. Igen. Egyébként a film, tehát ez egy angol film, és radikálisan más, mint akkor angol horror filmjei. Nagyon szándékos volt egy Jack Layton részéről, hogy ellene menjen a kor uralkodó, hogy is mondjam, horror esztétikájának. Ugye az angol filmet akkor a Hammer stúdiónak a horror filmjei uralták, a Dracula filmek, a Frankenstein filmek, Christopher Lee, meg a Peter Cushing-nek a mindenfajta Sherlock Holmes filmekről is szó volt, múmia filmekről, tehát mindent, amit a Universal csinált, ezt aztán a Hammer is megcsinálta, csak színesben és sokkal erőszakosabban. És ugye náluk van rengeteg shock-effekt, náluk van rengeteg vér, náluk van egyre több mesztelenség, hogy haladunk előre az időben. És a Clayton azt akarta, hogy az ő filmje ennek az ellentéte legyen, és tehát hangulatban legyen erős, tehát hogy legyen egy ilyen folyamatos, nyomasztó, opresszív dolog a filmben, ami a képeken keresztül érkezik meg a nézőnek, meg a hangokon keresztül érkezik meg a nézőnek, és nem pedig a konkrét ijesztéseken keresztül. Nem akart bele jumpscare-t, ami a Hammer filmekre néha jellemző, ezért ugye a legerősebb sok effekt a filmben, amikor nagyon lassan megjelenik a nő hátterében az ablakban ez az arc, és így tolják
előre a fény felé, és hogy abban is egy ilyen lassan kibontakozó, ilyen dread, ilyen nyomasztás van, nem pedig konkrét sok, amitől felugrasz a székben, és ez egy nagyon szándékolt dolog volt. Ugye a dologban ironikus, hogy a filmoperatőr az egyik legismertebb Hammer operatőr, a Freddie Francis, aki aztán rendezőként is több Hammer filmet csinált. Ez volt a második filmje, amit CinemaScope-ban forgatott. A 20th Century Fox stúdió igényelte azt, hogy a film széles vásznon legyen. A Clayton nem szeretett volna eredetileg, de a Freddie Francis meggyőzte. A hangulatnak az egyik alapja, hogy a Freddie Francisék most találják ki, hogy hogyan lehet széles vászonban történetet mesélni. És ugye a film képileg nagyon sokat dolgozik a negatív térrel, mint koncepcióval, tehát nagyon gyakran látunk üres tereket, vagy egy szereplőt, akinek mind a két oldalán vagy sötétség van, vagy valamilyen fajta térrel, ami aztán ugye, nem tudom, 15 évvel később a John Carpenter esztétikájának az alapja lesz, hogy a negatív tér használata a széles vászló képen, tehát hogy nagyon előre jelzi azt a film, ez a széles vászlónak használatával, hogy mit lehet a horrorfilmen csinálni, ha 2.35-ben forgatsz. Párhuzamosan ugye nagyjából néhány év különbség van köztük, de hogy nem sokkal később a Robert Wise is megcsinálja a The Haunting című filmet, magyarul a Ház hideg szíve címen forgalmazták, és az ugye szintén a széles vászló technikát használja a kísértett filmnek a, nem tudom, újra koncepcionalizálására, és ez a hangulatteremtés az ellentétes a korszaknak a horrorfilm, vagy az angol horrorfilm termésével, illetve annak az eszközhasználatával, ami külön érdekesé teszi ezt a filmet. És ez az igény, az miért született meg az alapmű miatt, ami egyértelműen egy ilyen gótikus horror klasszikus, vagy a Truman Capote és a rendező együttműködésének, mert gondolom, hogy nem egy produceri igény volt az, hogy ez ennyire rendező volt a producer, tehát a Jack Clayton az producer és rendezője a filmnek. Igazából, amit ez a film csinál, az elsősorban az, hogy nem feltétlenül Harry James-t adaptálták elsősorban, hanem őt adaptálta egy színpadi szerző színpadra. A Csavarforduló Egyetemnek a színpadi verziója az kizárólag az iskolateremben játszódik, tehát hogy a két gyerek és a nevelőnő egy térben, egy színpadon, és ott játszódik le a komplett cselekmény, és ezt vette alapul a Jack Clayton az adaptációhoz. Eredetileg a színpadi szerző írta a forgatókönyv verzióját, ami nem volt kielégítő minőségű, és akkor hívták be a Truman Capote-t, hogy írjam át a forgatókönyvet. Állítólag a 90%-a jelenlegi verziónak az a Truman Capote forgatókönyve. Egyébként a Hideg vérrel című könyvnek az írása közben írta ezt a forgatókönyvet, mert nagyon szereti a James novellát, és aztán pedig behoztak még egy írót, aki egy ilyen úgynevezett viktoriánus dialógpolis csinál, tehát úgy beszélnek a szereplők, ahogy a viktoriánus korban nem feltétlenül, hogy beszéltek, csak hogy elképzeljük, hogy beszélnek. Tehát, hogy ez volt nagyjából az írói sor, de tehát, hogy a színpadi műből indultak ki, és a Capote csinálta ezt a sztorit olyan formára meg, ahogyan most a filmben Mi volt a kérdés eredetileg? Hogy szerzői koncepció ki lehetett a hajtóereje, de valószínűleg akkor ez a magyarázat. A Clayton volt. Tehát a Clayton azt szerette volna, hogy ez egy ambivalens film legyen, tehát hogy dedikáltan ne lehessen eldönteni, hogy mi történik pontosan a filmben, és hogy hangulat nehéz legyen a film. Nem akarta a jumpscare-eket, nem akart ilyesmiket, ezért is hívta be a Capote-t. És a Capote-nek nagyon tetszett a gondolat, hogy ne lehessen eldönteni, hogy ami történik, az természetfeletti, vagy pedig pszichológiai. És nagyon dedikáltan arra hajtott, hogy ezt ne lehessen eldönteni, de a Claytonnal szoros összefonódásban. Amikor elkezdték forgatni a filmet, akkor a Clayton az úgy dolgozott, hogy nem nagyon hagyott teret más koncepcióknak, mint amit már előre kitalált. Ezért például a filmvágása rendkívül gyors volt, mert nem voltak alternatív felvételek, nem volt. Volt eredetileg egy alternatív kezdése a filmnek, de azt kivágták a filmben a bemutató előtt, hogy temetésen kezdődött a film eredetileg. Ilyen flash forward, de azt nem mutatták be végül ezt a verziót, annyi került ki a filmből igazából. Tehát ez egy abszolút a Claytonnak volt a koncepciója, hogy ez a film így készüljön el, hogy elkészül. Egyébként a karrierjében aztán még 2 filmet csinált, amik gyerekekről szólnak és a természet felettiről. A második filmje ez egy Ray Bradbury adaptáció volt, a Gonosz lélek közeleg, ennek a feldolgozása a 70-es évek közepén. Amerikában is még csinált egy filmet, amit sajnos nem láttam, mert nem lehet elérni, ahol gyerekek rejtegetik a frissen meghalt anyjukat, hogy ne vigyék őket árvaházba, és aztán lassan elkezdik istenként tisztelni őt, vagy valami ilyesmi. Ez egy nagyon érdekesen hangzó film, de nem tudtam megszerezni. De egy ilyen formának Claytonnak van egy ilyen kvázi trilógiája, ahol a természet feletti és a gyerekek veszélyben tematika ismétlődik 3 filmen keresztül. Itt folyamatosan derül ki az, hogy ez a ház
valamilyen tragikus múlttal rendelkezik. De melyikhez nem. Tehát eleve a kísértett házaknak, vagy a kísértett házas sztoriknak a fő aspektusa, hogy a múlt alapvetően kísért minket. Meg kísértet ilyen módon mindig az, ami már elmúlt, de hogy még mindig velünk van, mert nem feledjük el, vagy pedig nem lehet elfelejteni, vagy megpróbáljuk elnyomni, elfeledni, de nem lehetséges. Mindig visszajönnek az emlékek. Igazából erről szólnak a kísértett házak. És ugye ebben a filmben nem arról van szó, hogy maga Bly Manor lenne kísértet járta, mint olyan, hanem igazából a főszereplőnk kísértet járta. Ugye az egésznek az a gondolata, hogy megérkezik erre a helyre, aminek nyilván van múltja. Hogyha azt mondták valakinek, hogy 200 éve megöltek 6 embert egy vadászbalesetben, akkor ez arra fixálódna rá. Ugye az van, hogy történt valami a múltban, meghalt 2 ember ebben a házban, és az egyik ember olyan személy volt, aki olyan, mint ő maga, és ez a 2 ember olyan dolgokat csinált, amik ez a nő bűnnek tart. Tehát és akik kapcsolatban voltak a gyerekekkel. És kapcsolatban voltak a gyerekekkel, így van. Viszont az van, hogy ugye ezt az információt, ugye ez a ház titkokkal van tele. Gyakran ki is mondják, hogy suttogják, hogy titkok, ez a titok, ez a íze, hogy mi dolgokról nem beszélünk. Az van, hogy történt valami, amiről, hogyha nyíltan beszélne a házvezetőnő, hogyha elmondaná, hogy ja, volt ez a fickó, volt ez a csaj, ezt és ezt csinálták, hát alkesz volt, nem kellett volna ezt csinálni. Hogyha minden ki lenne teregetve, akkor nem maradna kérdés. De miután nincsen semmi sem kiteregetve, hanem minden csak félmondatokból tud meg a vagy a nem házvezetőnő, a nevelőnő arról, hogy mi történhetett, ezért ezekből a félmondatokból mindig ki kell tölteni a saját fantáziájával, hogy szerintem mi történt. És amint a fantázia teret kap a múlt értelmezésében, akkor jönnek a kísértetek. Mert hogy ugye nincsenek nyilvánvaló válaszok, nincs fény derítve a múltnak a sötétségre, csak egy ilyen félhomály van, és amikor félhomály van, akkor dolgokat több módon is tudsz értelmezni, és nem csak úgy, ahogy történtek, hiszen senki sem mondja el, hogy hogyan történtek igazából. És ugye pontosan ebben a homályzónában történik meg a természet feletti, vagy annak a lehetősége. És ugye éppen ezért fantasztikus ez a film, mert egyszerre szól arról, hogy persze, hogyha nem beszélünk a múltról, akkor a múlt az mindig egy ilyen ködös, homályos, félelmetes dolog marad, és akkor jönnek a kísértetek, és közben pedig, ha nem beszélünk a múltról, akkor azt látunk bele, amit akarunk, és akkor igazából a saját félelmeinket látjuk bele ebbe a lehetőségbe, hogy mi lenne, hogyha a múltban ez és az történt volna. Ebben az esetben ugye mi lenne, hogyha ez a férfi és ez a nő még mindig kísértenének, és a gyereket akarják elragadni, hogy folytassák ezt a borzalmas, elképesztő szerelmi viszonyt, ami köztük itt zajlott. Mind a kettő lehetőség lehetséges, de valószínűbb az, hogy az a nő egyszerűen csak amiatt, hogy a múltat nem ismerheti meg teljesen, belelátja a saját szorongásait, félelmét, meg elnyomott vágyait ebbe az egész helyzetbe. Ugye nem véletlen, hogy a filmnek a 2 legsokkolóbb pontja az, amikor megcsókolja ezt a kisfiút, és nyilvánvalóan ez egy nagyon erős szexuális frusztrációt jelez a filmben, és különösen ugye erős a film végén, mert egy halott gyereket csókol meg, még amikor tudja, hogy ez a gyerek meghalt, ugye ott is van egy ilyen, ugye 2 világ között vagyunk, a holtak és az élők világa között. És ugye a holt világ az a múlt is egyben, az élők világa pedig a jelen. És ugye ez a pillanat, amikor megcsókolja a halott gyereket a végén, ez a próbálkozás arra, hogy a 2 világot összekapcsolja, de ugye ez nem lehetséges. A 2 világ között van egy ilyen erős határ. És ugye ezen a határon dolgozik a fantázia. És így számolja fel magát a nő, így számolja fel magát ez az egész család, meg ez az egész, nem tudom, történet itt, de ez nem azt jelenti, hogy kísértetek vannak ebben a múltban, hanem nincsen elbeszélve a múlt, és a nem elbeszéltségben élnek a kísértetek ebben az értelemben. És emiatt, amikor vizuális antiterekről beszélünk, akkor ezért jók ezek a dramaturgiai antiterek, hogy amikor egy kísértett filmet alkotunk, vagy elképzelünk, akkor nagyon fontos az, hogy mit tud a főhős arról a térről, ahol a kísértetjárás történik, és hogyan adagolja a film az információkat. Ahogy a 6. érzéknél is az film első fele abból áll, hogy fogalmunk sincs, hogy mit akarnak a kísértetek, akik agresszívak és bántják a főszereplő gyereket. Majd ezt meg tudjuk fejteni. Itt pedig erre egy nagyon jó példa, és rímel a következő filmre, amit megnéztünk, ez az Amityville Horror, ahol viszont ezzel ellentétben a főszereplők pontosan tudják, hogy hova érkeznek meg. Ugye ez az egész történetet, az alapmű körüli botrányt indikáló helyzet, hogy egy család beköltözik
egy olyan házba, ahol 13 hónappal azelőtt volt egy mészárlás. De nagyon fontos szerintem, hogy az ártatlanokban a főszereplőnő folyamatosan szűri azt, hogy mit akar hallani a múltról és mit nem. Tehát őt mindig a legsötétebb dolgok izgatják fel. Mindig arra kérdez rá, hogy mert van egy prekoncepció arra, hogy ez a Quinn nevű karakter milyen volt. És minden kérdésével csak arra erősít rá, hogy ez micsoda brutális, fantasztikusan kegyetlen, elképesztően lehengerlően forró, de szexi, de közben pedig ijesztő ember. Tehát alapvetően, mert tehát a múltról való tudását a mentén keretezi, hogy mit szeretne beleképzelni a múltba. Még az Amityville Horrorban ugye tényszerűen vannak leírva a történések, hogy persze ez a gyilkosság történt, pontosan így történt, pontosan ekkor. Tehát ott a tudás nincs ilyen módon egy vágy mentén keretezve. Ott inkább arról van szó, hogy belelépünk-e egy csapdahelyzetbe azzal, hogy egy borzalmas helyre megyünk élni tovább. De szerintem még azért az egy nagyon fontos dolog a kísértett filmek esetében, hogy azért a legtöbb esetben ez mindig úgy történik, hogy te új helyre kell érkeznie egy új szereplőnek, akinek ez még hogyha van is úgy akár fogalma róla, mint az Amityville-nél, hogy igen, itt történt egy ilyen tragédia, attól még amikor megérkezel a házba, ott az mégiscsak újdonság lesz, és a költözés, az új környezet, az azért az embereknek mindig is a bizonytalansággal, az új lehetőségeknek az ijesztőségével jár együtt. Nem véletlenül szokták ezeket a filmeket is, mindig a beköltözés az egy új időszaknak a kezdete, ami aztán egy régi félelmet hoz a felszínre, és hogy azért egy picit nagyjából mindegy is ezeknek a tereknek az esetében, hogy az ember ismeri-e a múltját vagy sem. Ha te vagy az a karakter, akivel rezonálnia kell annak a múltnak, akkor így is úgy is meg fog találni, és elkezd kísérteni. Ez abszolút így van, igen. De hát közben ugye azért is kell beköltözni egy kísértetjegyért a helyre, mert hogyha ott élnél, akkor megszűnne horror lenni, hiszen akkor már megszoktad. Tehát ne nézz úgy kezelni a filmet, hogy itt élek 12 éven a lakásban, totálisan poltergeist az egészen innen, de már meg vagyok fel, tehát akkor így nem lenne annyira izgalmas a helyzet. Tehát nyilván be kell költöznünk a helyre, hogy szembesüljünk a valóságával ennek a kísérletjárásnak. Igen, de mikor készültünk erre a kis beszélgetésre, azért végig pörgettem, hogy azokat a történeteket, ahol a főszereplő már ott lakik a kis lakhelyén, és kísértett történeté válik az ő története, ott gyakran történik az, hogy van egy új szereplő, aki bejön, történik egy idézés, bejön egy tárgy, mindig kell, hogy legyen valami, ami ezt implikálja, de azok a legnépszerűbbek ebben a kísértett történet alműfajban, hogy ahol egy új térbe mennek be, mint elfoglalják az új lakók ezt a teret, és ehhez nagyon sok szertartás kötődik, akár most a kísértett filmektől függetlenül, hogy a hely szellemét hogyan kell tiszteletben tartanunk. Nem véletlen az, hogy a keresztény kultúrkörben is időnként meg kell áldani a házat, ahol lakunk, ezt vagy a pap végzi, vagy a családfő, ezt van, hogy évenként. Pap végzi, és évente kell végezni, és házszentelésnek hívják. Igen, de ezt a családfő is végezheti, nem? Nem? Nem. Egy vallásos családfő nem végezheti? Lehet, hogy reformátusoknál, vagy valahol igen, elvileg katolikusoknál csak pap. Ó. Még a sátánista szeánszok idejéből megtanultam, hogy áldott házba ugye nem lehet sátánista szeánszot tartani. A következő film, amiről beszélni fogunk, az az Amityville Horror című klasszikus, ami 1979-ben készült, és az érdekessége az, hogy ez is egy igaz történet alapján íródott film, amelynek az eredeti históriája az Amerika egyik leghíresebb kísértet járt a házának a történetévé vált idővel, ugyanis volt egy ház Amityville-ben, amit a nevezett Defoe család vásárolt meg magának, és itt 1974-ben ennek a családnak az otthonában történt egy olyan gyilkosság sorozat, ami miatt óriási média felhajtás és rengeteg különböző teória alakult ki, hogy mégis hogyan történhetett a gyilkosság, amelynek a Defoe család 4 gyermeke és mind a 2 szülője az áldozatául esett. A lakás ezután vagy a ház kikerült ezután az ingatlanpiacra, ahol természetesen nyomott áron
lehetett hozzájutni, és ezért is volt egy másik család számára igazán vonzó lehetőség, ez pedig a Lutz család volt, akik alatt igazán híressé vált végül ez az épület, hiszen ők voltak azok, akik a beköltözésük után 20 néhány napot tudtak csak ebben az ingatlanban élni, mert olyan paranormális jelenségeket tapasztaltak, melyek hatására azt érezték, hogy nekik innen menniük kell. Ebből készült egy dokumentumregény is, ezt a regényt Jason írta, és a belőle készült filmadaptációnak pedig érdekes apró adaléka, hogy az adott évnek, a bemutatásának az évének 79-nek a második legnézettebb filmje volt, és bár ennek is egy apa a főhőse, az első legnézettebb filmnek egy pozitívabb apa figura, Kramer kontra Kramer, Dustin Hoffmanja volt a főhőse. Ennek ellenére az Amityville-t is érdemes megnézni, mert okkal lett egy olyan sikeres film, mint amekkorát futott, még hogyha nekünk nem is okvetlenül tetszik annyira egy-két dolog belőle. Az Amityville Horror Story az szerintem a legfeldolgozottabb kísértett történet. Tehát, hogyha 45 olyan sequel vagy adaptáció készült, amiről tudunk, de ennél valószínűleg több van, hiszen egy csomó olyan B-film meg Z-film van, amiről nem is tudunk, hogy elkészül. Ez egy 3 gyerekes család, 2 fiú, 1 lány, George Lutz és Kathy Lutz beköltöznek a házba. A szülők egyébként vallásosak, tehát náluk ez a háznak a megáldása az például egy fontos témakör, rögtön elhívják az ismerős papot, hogy áldja meg a házat, ami nem sikerül. Amúgy csak fun fact-ként, hogyha már ez is szóba került, hogy az egyik Lutz gyerek később mesélt arról, hogy amúgy az apukája az okkult dolgok felé is óriási kíváncsiságot tanúsított, és azért egyik irányból jövő keresztény ráhatások mellett természetesen azért ott is megjelent egyfajta olyan spirituális, vagy természetfeletti, vagy sötét irányba való tapogatózás is, ami azért akár indukálhatta valamilyen szinten a családnak is ezt a közös félelmét. Ez elérhető archív felvételeken, ahogy megnéztem őket, vagy ahogyan láthatóak, ők a tökéletes idilli amerikai családnak a megtestesítői. Tehát, hogyha azt mondanám, hogy az okkult tanok a legutolsó, ami eszembe jutott. Inkább egy hobbija volt. Igen, és ezért érdekes, amikor 2016-ban elkészült ez a My Amityville Horror, meg azóta még egy dokumentumfilm arról, hogy mi is történt ezzel a családdal, akkor az egyik gyerek, aki már akkor felnőtt és nyilvánvalóan traumatizálta, nem ez az eset, hanem az egész utóélete annak, hogy ő megbélyegzetté vált azáltal, hogy egy megszállt házban volt gyerek, és arról volt híres, vagy attól volt hangos a sajtó, hogy őt szellemek, démonok kínozták. Ugye ez és egyébként a családon belüli erőszak annyira megnyomorította az életét, hogy ennek utána már soha többet nem tudott hátat fordítani, és azt látod az interjú során, hogy egy megnyomorított ember beszél arról, hogy vele mi történt, úgyhogy ő abszolút elhiszi, hogy minden megtörtént, amit az Amityville Horror bemutat. Olyan szinten, hogy visszaidézi azokat a film jeleneteket, amit ebben az 1979-es filmben látunk, ami az alapja minden más feldolgozásnak. Egyébként ez a történet, ez egy kasszasiker, tehát hogy nagyon... Utána néztem azért ennek a keletkezés történetének, hiszen Amerikában vagyunk a 70-es években, tehát a film az egy rendkívül virágzó iparág, és hogy ki volt az a producer, aki lecsapott erre a regényre. Samuel Arkoff nevű producer, aki egy B-filmes horror producer pápa volt. Olyan... International Pictures. Igen, olyan remek filmeket készített, mint a Blacula például, ami egy fekete Dracula adaptáció 1972-ből, szintén hatalmas nézettséget hozott, hogy a The Thing with Two Heads, amit még nem láttam, de hát arról szól, ami a címet. Elkezdenek emberek kísérletezni azzal, hogy lehet 2 feje egy valaminek, ami él. Attila, te ezeket láttad? Nem, hát vagy bizonyos filmeket. A Blaculát láttam nyilván, de ezt a 2 fejű embert, ezt abszolút nem láttam. Two Heads. Ez majd egy másik témánk lesz a testhorrorok téma, de hogy ő ezt leopciózta ezt a regényt, és elkészült ez a film, ami viszont meglepően normális, és meglepően érzékeny. Tehát tényleg ez volt az a szó, ami eszembe jutott, úgyhogy meglepett, hogy ez a film ennyire hosszú, mert ezt láttam korábban, de arra nem emlékeztem, hogy ennyire lassú a tempója, de mégis jól működik, mert a családon belüli változásokra koncentrál. What do you want to do with this? Oh, I know. Put it in the living room on that wall there beside the bookshelf, and the light will come through the window. It'll look beautiful.
Nem gondolom azt, hogy nagyon félelmetes ez a film, de szépen bemutatja azt, ahogyan, és ez még a Shining előtt készült ez a film, ugye a Shining az 1980-as, tehát bemutatja azt, hogy egy idilli családba hogy költözik be az őrület, és a családapa, aki mindenben megtestesíti az amerikai álmot, az hogyan válik egy ilyen baltáját simogató ilyen állattá, aki tényleg nem tudod, hogy mikor fog felvenni és lemészárolni a gyerekeket. Ez aztán nem megy fel, vagy nem igazán. Nem, mert ott van a disznószörny. A disznószörny valóban. Alapvetően amit szerintem jelez az Amityville Horror, mint könyv, és aztán mint film is, de mint könyv elsősorban, az a pillanat, amikor a gótikus horror beszabadul a kortárs Amerikába. Ugye ennek az előjelei már ott voltak a 60-as évek végétől, és aztán ugye a nagy fordulatot az a Rosemary gyermeke hozta meg, az Ira Levinnek a regénye, illetve aztán pár évvel később az Ördögűző, a William Peter Blatty-től, és ugye mind a két sztorinak az volt a fő radikális állítása abban a pillanatban, amikor megjelentek, hogy a horror nem a múltban játszódik, vagy a horror nem valamilyen elképzelt gótikus térben játszódik, hanem a mostban, a nagyvárosban, Amerikában. Itt vannak velünk a sátánisták, itt van velünk a sátán, bármikor megtörténhet, hogy az idilli normalitás terébe egyszer csak belép a meg nem magyarázható. És az Amityville Horror, mint jelenség, ez ugye erre kapaszkodik fel. Hogy az idilli átlag amerikai család, akinek a sajátja az a fajta szorongás, ami elvileg az amerikaiak sajátja 70-es években, amikor ugye van az első nagy ingatlanválság és az első nagy energiaválság Amerikában, amikor már elkezdenek lecsúszni a családok a lehetőségről, hogy vásároljanak házat, amikor elkezd bizonytalanná válni a jövő, tehát a 70-es években kezdődik el a 80-as évek valamilyen módon. Ezeknek a szorongásoknak lesz a megtartója az Amityville Horror, mint történet. De dramaturgiailag az nagyon szép, hogy a film tétrendszerében a csekkbefizetés, meg a kísértetek, az körülbelül ugyanazon a szinten van. Tehát, hogy a George Lucot az motiválja, hogy ő neki be kell mennie dolgozni, el kell tartani a családját, és hatalmas adósságokat fog felhalmozni, hogyha nem folytatja ezt a mókuskereket, amiben az a tény kényszerít, hogy neki van 3 gyereke, ráadásul nagyon egyébként szerintem zseniális az, hogy nem is a saját gyerekei. Nem a saját gyerekei, tehát hogy itt arról van szó, hogy 2 vallásos ember, úgyhogy a nőnek ugye a kereszt mindig ott van a nyakában, tehát mindig emlékezteted magad arra, hogy itt van egy vallásos háttér. A nő folyamatosan hívja az apáca nagynénit, a papokat a házba, hogy jöjjenek. De hogy mégis arról van szó, hogy itt elváltak, mindketten elváltak, és most új családot szeretnének alapítani, ami azt implikálja, hogy valamiféle büntetés is van itt, amit ők gondolhatnak büntetésnek, hogy hát igen, de ez nem úgy megy, hogy te csak új családot alapítasz hirtelen, és az egész korábbi életedet a kukába dobod, és ebben az is segíti a történetet azért, hogy ott van a konfliktus a 3 gyerek és George Lucas között, ami egyébként a valóságban egy tényleges konfliktus volt, ezt a későbbi dokumentumfilmekből tudjuk, hogy George Lucas abszolút nem volt apatípus, és ezt nagyon sokszor elmondják ezek a gyerekek, amit persze nyilván az sem segít, hogy ő nem a 10 éves gyerekeknek nem volt ott a korábbi életében, és egy új apa figuraként lépett be. Több szinten kell megfelelni ennek az apa szerepnek, de van a filmben egy jelenet, amikor már egyébként körülbelül az 1/3 túl vagyunk, tudjuk, hogy itt a házban borzalmak fognak történni, és történtek. A Kathy Lutznak az öccse megházasodik, és őt el kell kísérni a mennyegzőjére, de hogy elveszti azt a pénzt a fiú, a Kathy Lutznak az öccse a házban, amiből ki kell fizetni az esküvői büfét. És maga ez a tény, az körülbelül olyan fajsúlyos, mint az, hogy a papot megtámadják a legyek az egyik szobában. Mert annyira szorítja ezt az amerikai családot ez a megélhetési kényszer, ami viszont Amerikában abszolút van. Tehát ha önmagában azt nézzük, hogy mekkora házba költöznek be, hogy kicsit nagyobb az a kabát, mint amit viselünk. Szóval ezért szeretem ezt a filmet, mert rendkívül jól ábrázolja ezeket a társadalmi frusztrációkat, feszültségeket, amik ott voltak. És igen, amikor azt mondod, Attila, hogy hát
az idilli Amerikába bejön a horror, hát persze, de tényleg ott volt hát a Sharon Tate gyilkosság, ami erre egy jó példa, hogy ma sem hiszük el, hogy ez tényleg megtörtént, annyira fikciónak tűnik. Nem véletlenül csinált róla a Tarantino filmet, hiszen az volt az a határ, amit utána Amerika nem volt, és a világ sem bizonyos szempontból nem volt az, mint korábban, és igazából pont az a határ, amikor a modern horror egyébként valóban elkezdődik és megjelenik. És a horror már nem egy múltbeli vagy gótikus térben játszódik, hanem a kortárs Amerikában, a hétköznapokban, bármikor betörhetnek hozzád, és bármikor történhet valami borzalmas. Ennek a szorongásnak különböző megjelenési formáit látjuk aztán a 69-től felfelé, és ugye ennek a végső tematizálását a Stephen King végzi el az első 3 regényével, a Carrie-vel, a Borzalmak városával és a Ragyogással, ahol ugye 3 klasszikus horror topaszt emel be a modern közegbe, modern szorongásokkal, és teszi a horrort a mindennapok részévé, a mindennapok részével olyan módon, hogy könnyen átélheti az olvasó, mert az ő életét, a saját életét látja visszatükrözve a lapokon. És ezt tette az Amityville Horror is, csak azt tartom érdekesnek az Amityville Horrorban és a filmben is egyébként. Én rendkívül zavarosnak tartom ezt a filmet és az alapsztorit is, tehát hogy szerintem mint történet tulajdonképpen értékelhetetlen, de azt szeretem benne, hogy miután a film abszolút nem olyan reflexív, és igazából totálisan farccal megy bele a totális abszolút baromságba a film, éppen ezért tudja ilyen pontosan megragadni a szorongásokat és frusztrációkat. Mert igazából olyan, mintha egy család leült volna egy üveg bor mellett, és elkezdtek volna arról fantáziálni, hogy mik a legrosszabb dolgok, amik megtörténhetnek velük. Anélkül, hogy ezt tematizálták volna tudatosan, vagy belehelyezték volna valamilyen átfogó cselekménybe, hanem csak arról fantáziálnak, hogy mik azok a dolgok, amiktől félnek, és hogy és hogyha eltűnne a pénz, amit a tesóm lerakott, hogy a büfét kifizessük, és ki kéne fizetnem aztán csekkről, és aztán nem tudnám kifizetni, és aztán jönne a főnököm vagy a munkatársam, hogy a cég is beáll a földbe. Tehát igazából ilyen szorongásokról van szó, és aztán pedig amikor fantáziálnak a természet felettéről, annak nincsen története. Mert hogy ezek csak zavaros fantáziák arról, hogy mitől félhetünk éjszaka, hogy mitől szorongunk egyébként, vagy hogyan képzeljük el a félelmünk forrását, hogyha nem az anyagiakról van szó, hanem el kéne képzelnem azt, hogy ez a félelem hogyan manifestálódik, mint valami, amivel én szembe tudok nézni a házban, akkor az mi, ez egy disznószörny, vagy vérzőfalak, vagy valami, de hogy alapvetően, ha megnézed ezt a filmet, és ugye King ezt már máshogy csinálja, Kingnél mindig van egy mitológia, van egy keret, amiben ő gondolkodik, tehát ő már történeteket mesél. Az Amityville Horror szerintem sem mint könyv, és főleg nem mint film, ez nem egy történet, vagy egy cselekmény, de nem történet. Alapvetően ez a film az egyik legzavarosabb dolog, amit életemben láttam, és igazából, hogyha nem horrorfilmként értelmezem, hanem ilyen szürrealista masterpiece-ként, akkor viszont nagyon jó. Mert ez nem egy történet, ez egy történés, amire nagyon különbözően reagálnak, tehát azért kapcsolódnék be, hogy amikor azt mondod, hogy sztorizás az asztal körül, ez tényleg az, és máshogy reagálnak rá a szereplők. Tehát amíg George Lutz teljesen már kész van, és a baltát simogatja, addig Kathy Lutz még teljesen jól van. A gyerekek szintén is. Ez az, amit már a későbbi, ugye ilyen kereskedelmi célú további feldolgozások már, ők tényleg forgatókönyvírókkal dolgoznak valószínűleg, ott mindenki fél. Az elejétől kezdve mindenki ugyanannyira fél. Természetesen a 2 fiúgyereket lecserélik, és már nem is gyerekek, hanem kamaszlányok, mert ugye sokkal jobb nézni kamaszlányokat, hogy félnek, mint gyerekeket. Alapvetően nem a család történetére gondolok, amikor azt mondom, hogy zavaros a film, hanem van egy rendőr, aki néha ott kempel a ház előtt, és issza a kávét. Néha megjelenik, és elkezd magyarázni dolgokat. Nyilván az ördögűző miatt írták bele, mert azt gondolták, hogy kell bele egy olyan nyomozó karakter, mint az ördögűzőben a nyomozó karakter, aki reflektál arra, hogy milyen ökörség történik ebben a házban, és nem fut ki sehova a sztoria. Egyébként nem reflektál rá túl sokat, ahogy a papok se csinálnak semmit. Hát pontosan setup szinten azért mindig ott vannak azok a pillanatok, ami miatt azt hinné az ember, hogy fú, na vajon miért látta pont ezt a momentet a rendőr? És nem derül ki. Maguk a papok is. Megjön a pap, meglátja legyeket, és aztán pedig folyamatosan ilyen iszonyatos, hisztérikus túljátszásban van a színész, és van egy egész története, ami soha nem érintkezik a család történetével, és csak így eltűnik a filmből. Ugyanígy van a balta jelezése az apának, amit
élez, és aztán nem történik vele semmi. Alapvetően a filmben nem történik semmi. A kedvencem az, amikor kibontják ezt a falt, hogy emögött van a gócpontja mindennek, emögött a fal mögött ott van a vörös szoba, még ott látják is az előző gyilkos csávót ott lebegni ott a falak között, és aztán megszállja ezt a nőt, aki 10 perc korábban még nem mert a ház közelébe sem menni, aztán pedig meg mindenképpen be akar menni a házba, megszállja valamilyen démon, és elkezd érezni, hogy a kút, el kell zárni a kutat, mert a kútból jönnek a pokolból a szellemek, és aztán ezzel soha nem történik semmi. Se a vörös szobával, se a kúttal, se azzal, hogy és aztán még kitalálják, hogy persze ez még indián temetőre is épült ráadásul, meg még az a forma, aki ezt építette, az még a szárnyú boszorkányperekből menekült, és mit tudom én, és hogy annyi minden van benne, tehát hogy ez nyilvánvalóan valamilyen zavaros, boros ötletelés volt, hogy legyen benne ez is, meg az is, meg minden, hogy annyi félelem van benne, hogy végül ennek nem lesz koherens mitológiája, és emiatt története sem. De ebben nem az a jó, hogy van egy 171 oldalas őrület, egy ilyen dokumentumregény, ami valójában ezt a George és Cathy Lutz féle mesélést önti regényformába, és hogy a film meg ebben próbál rendet rakni, de hogy ott volt olyan is, hogy Cathy Lutz lebeg az ágy fölött. És egyébként a papok, azok tehát tényleg így élnek meg, de én ezt gondolom, hogy ezek voltak a legéletképtelenebb egyházi szereplők, és ezt írtam is, hogy csodálatos, hogy úgy működik az egyház, mint valami ilyen, a parókia az olyan, mint egy ilyen vidéki rendőrörs. Tehát, hogy abszolút. És nagyon szeretem azt a pillanatot, amikor a később megvakuló pap azt próbálja elmagyarázni neki, hogy van egy diplomája pszichológiából, vagy nem tudom miből, és ő a legalkalmasabb ember arra, hogy racionálisan végiggondolja, hogy ennek a helyzet tényleg ördögűzésre van szüksége, és ezt úgy adja elő, hogy így nem értem, hogy miért nem viszik el azonnal kényszerzóban van. Tehát, hogy ilyen fantasztikus. És nem volt egy rendező, aki azt mondja, hogy figyelj róla, egy kicsit pár fokkal lejjebb, de nem folyamatosan, hisztérikusan kell üvölteni és csapkodni és sírni közben, mit tudom én, folyamatosan. I went into that house, and what I saw there was real, what I felt there was real, and what I heard there was real. Az egy másik film, ami ott kibontakozik, mert az a szereplő, az ott éppen kiábrándul az egyházból. Tehát ott az a jó, hogy egy teljes értékű történet van fölépítve a mögé, a karakter mögé, de ez nem találkozik a Lutz családdal. És közben nagyon szeretem, hogy van egy sidekickje, ez a másik forma, akiből aztán valahogy pap lesz a végére, vagy nem tudom, aki úgy tűnik, hogy ő lesz az, aki az ördögűzőben a főszereplő, amikor még meghal a Max von Sydow, akkor nem majd ő oda megy és megoldja, és így nem megy oda. És hogy tehát kb. 15-20 perc a filmből az, hogy ezek a papok mit csinálnak, és hogy a vége az, hogy az égvilágon semmit nem csinál. De miért nem megy oda? Azért, mert Cathy Lutz oda megy, hogy most már tényleg valaki könyörgöm, jöjjön ki, és akkor azt mondja, hogy nem, túl sok a dolgom. És előtte mit láttunk? Egy autót szerelt. Igen. De amúgy most szerintem egy picit az Amityville védelmében, tehát én sem vagyok annyira oda ezért a filmért sajnos, de hogy szerintem végül is azért azt egy kicsit erős túlzásnak tartom, hogy ennyire nincsen története, mert inkább van egy nagyon vékonyka története, amin van rengeteg olyan vadhajtás, ami ezt a vékonyka történetet aztán végképp eltemeti, mert az, ami az alaphelyzetünk, hogy van egy egzisztenciális szorongásokkal terhelt családapánk, aki maga sem tudja, hogy elegendő-e ahhoz a feladathoz, amiben fejest ugrott. Amiben érzem, hogy nem tudjuk meg, hogy pontosan mi az. Vagy hogy nem, hát igen, csak hogy maga az, hogy ő házasodott egy elvált nővel, akinek 3 gyereke van, mert ugye amikor a munkatársa elmegy hozzá és mondja, hogy figyelj, én megmondtam, hogy költözöl, házasodsz, 3 gyereket anyag, biztos, hogy ez megy neked? Tehát, hogy valószínűleg az emberünknek nem ment volna soha, de hogy ő mégis beleugrott, és hogy az ebből fakadó félelmeit viszi aztán ő szépen haza, próbálja kiadni balta élezés közben, és én egy olyan, mivel, mint ahogy mondtam, hogy mindig is jobban szerettem a reális félelmeket, meg azt, ami a realizmusból gyökerezik, én egy olyan változatot azért el bírok képzelni, hogy egy ilyen terhelt hátterű apuka meg tudja otthon azt az instabil környezetet teremteni, amiben kialakul egy olyan kvázi tömeghisztérikus állapot a család többi tagjában is, ahol felülnek egy ilyen koncepciózus őrületnek, hogy már pedig a mi házunk el van átkozva, és a mi életünket szellemek nyomorítják meg. Szerintem ez egy teljesen valid állítás, és ez a része a filmnek egyébként valóban. Eddig valóban kerek is tudna lenni, csak... És aztán tök érdekes, hogy később megcsinálja a Boszorkány című film, ami szerintem a The Witch az egyben az Amityville Horrornak a remake-je,
csak még korábbra téve a cselekmény. Hát, hogy ugyanezt történik benne, nem? Van az apa, aki eldönti, hogy ki kell menniük a világból, és aztán pedig ezt a házat itt kísérti a sátán. Az egész filmben kizárólag egy fejszével szeletel felfelé fákat, pont mint a Lutz, csak annyi, hogy a Witchben aztán végül mindenki meghal. A többiek pedig megsebesülnek, itt viszont nem. De alapvetően a The Witch szerintem bármilyen bizarr, de az Amityville Horrornak egy variánsa. Az biztos, hogy ez a film az, amire nagyon sok kísértett horror hivatkozik, akár olyan módon, hogy átemel ebből az egész univerzumból szereplőket, például a Warren házaspárt, akik ugye itt egy ilyen nagyon apró mellékszerepben tűnnek fel, akik démonológiával foglalkoznak, ördögűzésekkel, megszállt házakat. És egyébként szintén cirkuszi mellékszereplők már nincs. Így van, de utána rájuk épül a persze, csinálják egy franchise belőle. Igen, és ugye az, hogy most 61-es filmről beszéltünk, 79-es filmről, de egy olyan műfajnak a darabjairól, ami viszont ma is él, virágzik, és ahogyan a film változik, úgy változik ez a műfaj is, és ami érdekes, hogy ami a 1979-es Amityville Horrorral elkezdődött, hogy a társadalmi problémák hogyan artikulálódnak egy kísértett filmben, az ma már szinte elvárás, tehát bizonyos szint fölött, amikor az alkotók azt célozzák meg, hogy nem csak egy időtöltésre legyártanak egy másfél órás terméket, hanem tényleg valami újat mutatnak ebben a zsánerben, ebben a műfajban, akkor ott már mindig nyomon érjük azt, hogy itt valamilyen társadalmi problémával foglalkozunk, és Medard ajánlott egy filmet, a 2020-as Remy Weeks által rendezett His House című film, ami Angliában játszódik, és egy menekült házaspárról szól, akik megérkeznek Angliába, és egy új esélyt kapnak, azáltal beköltözhetnek egyfajta próbaidőre egy házba. This entire house is just for us. You must not move from this address. És a próbaidő lényege az, hogy be kell bizonyítaniuk, hogy ők integrálódni tudnak, be tudnak illeszkedni, és ez természetesen egy hatalmas lehetőségként élik meg. Na most itt ebben az a remek, hogy egy kísértett házról van szó, kísértett házként ábrázolt helyről, viszont az alapszabálya az ő próbaidejüknek az, hogy nem költözhetnek el. Nem csak azért, mert nincs hova, hanem nekik itt kell bizonyítaniuk, hogy be tudnak illeszkedni ebbe az új angol életbe. Ugyanúgy ott vannak a társadalmi elvárások, és ugyanúgy ott van az a probléma, hogy de mit csinálsz akkor, amikor a lakhelyeden elkezded megtapasztalni ezeket a természetfeletti borzalmakat. Igen. Ráadásul egy olyan házban, ami hát eleve nem egy gótikus kastély. Tehát, hogy tényleg 3 nagyon különböző házat vizsgálunk meg, és szinte házcastingról is beszélhetünk. Ez egyébként egy épített díszletben forog, mert nagyon sokszor a fal mögül jönnek a His House-ban a hangok, és ami megegyezik egy mondat az Amityville Horrorban, meg a His House-ban, az, amikor a családfő azt mondja, hogy this is my house, tehát hogy nem fogok innen elmenni, csak azért is itt maradok, ami egyébként az Ártatlanokban is ott van, hogy a főszereplő az csak azért is meg fogja találni a démont. Igen, ez egy nagyon érdekes kérdés, mert ugye az amerikai kísértett film az teljesen más, mint az angol kísértett film, és ugye azért volt nagyon fontos a különbség, a lényegi különbség az Ártatlanok és az Amityville horror között, és az amerikai és az angol horror között, hogy az amerikai horrorban nagyon gyakori az azzal kapcsolatos szorongás, hogy ez kinek a háza. Hogy ez most már az én házam, de az én házam. És ugye ezt nagyon ennek szakértői a kísértett történeteket és a folk horrort, mint koncepciót erősen összekapcsolják az indiánoknak a kiirtásával, illetve a kontinensnek az elfoglalásával. Tehát, hogy az a fajta szorongás, hogy itt éltek emberek, akiket kiirtottunk, hogy az ő helyükön építsünk egy országot, és alapvetően ilyen módon halottakra épül ez az ország, az megjelenik aztán szorongásként a kísértett filmekben.
és egészen más emiatt az angol és az amerikai kísértett film, ezért van ez, hogy az ártatlanokban még egy gótikus kastélyban játszódik ez a történet, és a múlt az egy személyes múlt, tehát a gyerekek ismertek egy embert, aki erőszakos volt és meghalt, még az Amityville horrorban ugye már mindent rádobnak erre a házra, az indián temetőtől a szellemi boszorkány pedig mindent, tehát Amerika múltját dobják rá erre a házra. Ez a ház Amerika történelmére épült, és Amerika történelme, bár ezt szeretnénk hallgatni, és egy falat húztunk a Verso elé, hogy ne kelljen látnunk azt, hogy mi volt a történelmünk, ez a történelem halállal és vérrel terhes, és emiatt kérdőjeles az, hogy ez az én házam, vagy az ő házuk. És ugye ez a két téma aztán egyesül a His House-ban, ahol ugye Angliába bevándorlóknak lesz ez a kérdése, hogy ez lehet az ő házuk, vagy nem lehet az ő házuk, de a kérdés az, hogy a ház birtoklása és a kísértett jelenség, az hogyan függ össze. Ez az angol kísértett történetekben még nem volt jelen, csak az amerikaiakban. Tehát az amerikai kísértett filmektől merül fel ez a kérdés, hogy a ház birtoklása az hogyan lesz a szorongásnak és a félelemnek a központi, nem tudom, eleme vagy kérdése. És a His House-ban pedig ez a két dolog itt egyesül. Hogy akkor, hogyha valaki most egy másik kultúrából, civilizációból érkezik meg ide, akkor mondhatja azt egy ponton, hogy ez az én házam, vagy nem az én házam. De nagyon érdekes, hogy ez a gondolat így folytatódik az Amityville horrorból a His House felé. Mert volt olyan kísértett horror, ahol a tény, hogy nem lehet kimenni a házból, a forrás a félelemnek, csak ez nem volt egy túl jó film, a Famke Janssen játszott benne, a 100 Feet, ez volt a címe. Egy nőről van szó, akit egy ilyen nyomkövetős lábbilincs van rajta, és nem mehet ki a házából, házi őrizetben van a férje meggyilkolása miatt, és hogy nem mehet ki a házi őrizetből 100 méteres körön kívül, vagy 100 lábos körön kívül a háza környékéről, viszont nyilván a férj ott kísért a házban. És akkor ugye ez a szorongásnak a kérdése, hogy nem lehet kimenni valahonnan, ahol van egy kísértet, ez a horrorfilmnek az alapja. A His House-ban viszont nem a ház kísértet járta. Tehát nem arról van szó, hogy ha elmennének a házból, akkor megoldódna a probléma, hanem arról van szó, hogy ők kísértet járták. Tehát, hogy az ő személyük, a traumák, amiket átéltek, azok ott vannak velük és jönnek velük, amint ezzel a lopott dologgal, ami ugye ez a kislány, akit kilopnak a tömegből, hogy ők maguk megmenekülhessenek, a lopott dologgal jön ez a démon, ami amint egy házat építenek, tehát amint lesz egy házuk, elkezdi őket elemészteni. Ha elmennének egy másik házba, valószínűleg ugyanígy elemészteni őket. Tehát itt már őket követi ez a jelenés, és nem pedig a házat kísérteni, nekik költözniük kell. Viszont ez a film ez elérhető a Netflixen, ezért ne spoilerezzük le nagyon, mert szerintem van, aki még nem látta, ezt érdemes megnézni. Itt is az, ahogyan a gyerekszellem megjelenik, hogy az elején nem tudjuk, hogy nem a ház kísértet járta, és azt tudjuk, hogy ők elvesztettek egy gyereket, ennyi. És igen. Utána ugye az, ahogyan a kísértet nyelvét fejtik meg, az szép lassan elvezeti őket oda, hogy valójában szembe kell néznünk a saját múltjukkal attól, ugyanez ami az Amityville horrorban, hogy attól, hogy te új életet akarsz kezdeni itt a te új családoddal, hogy most új életet akarsz kezdeni az új identitásoddal, az nem fog működni anélkül, hogy te ne néznéd meg a saját hátizsákodat, hogy mit is hozol magaddal. Igen. Ugye annyi a fő különbség a két film között, és a His House ugye ezért érdekes, mert hogy még az Amityville horrorban, vagy akár az ártatlanokban is ugye a szereplők belefutnak a helybe, ami traumatizált, és a saját traumájukkal találkozik a helynek a traumája, addig a His House-ban importálják a traumát ebbe az országba, saját magukkal hozzák a traumát, az utazásnak és a múltjuknak a traumáját hozzák be ebbe a házba, tehát effektíve ők teszik kísértet jártává ezt a házat, és nem pedig a ház kísértet járta. Ez azért mondja a különbségét, hogy nem a helynek a múltbeli traumájával találkoznak, hanem a sajátjukat teszik rá erre a helyre. Mondjuk annyiból azért végül is a hely is jobban indukálja, hogy az ő esetükben még jobban megvan ez az új helyre kerülés, ez igen, az abszolút. idegenségérzet, amit ugye beszéltünk már a többi kísértett házas horrornál is, hogy ez a beköltözés van, hogy milyen fontos. Ugye egy bevándorló család esetében ez aztán egy még terheltebb dolog, ahol a saját kultúrád ütközik egy új kultúrával, már csak amiatt is idegennek érzed magad, ráadásul hát természetesen ugye, hogyha a house, mint otthont értelmezzük, és otthon, mint család szentsége, amit visz magával a kis főhős családunk, tulajdonképpen itt az maga egy horrorra épülő családi idill,
és hogy amíg azt ők fenntartják, addig valószínűleg a kísértés örökre is velük lesz, hiszen maga a család is már egy elátkozott eredőre vezethető. Végén ezt ugye ki is mondják, mint olyan. Csak annyi, hogyha nagyon szőrszálhasogatni akarnék, akkor a His House az nem feltétlenül kísértett film, hanem ez egy démoni megszállás típusú film, hiszen ugye nem arról van szó, hogy kísértettek, cseszegetik a főszereplőinket, hanem egy bizonyos az ő kultúrkörükből származó démon az, ami el akar őket emészteni, és ugye a végén meg is kísérni. Valahol adja a kérdést, hogy igazából akkor van-e bármi olyan kísértet, aki tud kísérteni karaktert, hiszen végül is az Amityville-ban is, az Ártatlanokban is, vagy akár a His House-ban is mindenképp ugye az adott embereknek a drámája szükséges ahhoz, hogy aztán a szellem azon a módján tudjon manifestálódni, vagy megjelenni, ahogyan megjelenik, hogy tulajdonképpen azért szerintem ilyen szempontból mondhatjuk ezt is egy valid kísértett filmnek, hogy a szellem, amit az elménk teremt magunknak, ami igazából a leképzése ami valódi belső félelmünknek. Ugye itt a családfő is visz magával egy félelmet, az Ártatlanokban is a főhősnőnk vitt magával bizonyos frusztrációkat, míg a Amityville esetében most ezt hosszan taglaltuk. Szerintem itt végül is közös nevező, hogy a szellem mindig a te belső félelmednek lesz valami külső... Igen, csak az a lényegi különbség, hogy a kísérlet az mindig egyedi, minden kísérlet egyedi, míg a His House-ban a démon mindenki által ismert démon, aki ebből a kultúrkörből származik, aminek vannak saját szabályai, tehát hogy nagyon hasonló a két dolog, de nem ugyanaz. Igen. És ez egy démonos film. Tehát ez olyan, mintha az It Follows-ra azt mondanák, hogy ez egy kísérletett film, de nem az, abban is van egy entitás, aminek vannak saját szabályai, ebben a filmben is van egy entitás, aminek vannak saját szabályai. Vannak benne kísérletek is, hogy ne, de hogy nem. Ez nem arról szól, hogy a kísérletek jönnek cseszegetni a főszereplőket, hanem arról szól, hogy van ez a dolog, elkövettek egy bűnt, és ennek a büntetése ebben a kultúrkörben ez, hogy ez az entitás jön és elemészti az életüket, és ugye erről szól aztán a film. Ebből a szempontból a His House azért nem kísértett film szerintem, hanem egy démoni kísértés típusú film, ha lehet ezt így mondani. Kivégezhetsz. Lassan az időnk végére értünk, de talán az még kiegészítésként tegyük hozzá, hogy azért mondjuk a 6. érzék óta, vagy akár 2000-es években már a műfaji filmektől azért elvárunk egyfajta crossover igényünk, azért van feléjük, tehát elvárjuk azt, hogy a műfaji film az ne csak egy zsáner újrajátszása legyen, hanem akár keverjen műfajokat, és abszolút igazad van. Mégis azért éreztem úgy, hogy ez a kísértett házas beszélgetésünkben jól illik, pont azért, mert annyira hasonló az az alaphelyzet, amivel találkozunk. Persze, és meg a házat tematizálja a film, mint a borzalom terét, tehát nyilván abszolút a kísértett házas gondolatnak egy folytatása vagy leválása, és szükségszerű is, hogy az idegen kultúra mégis a során megismerjünk egy olyan dolgot, ami, tehát hogy ez a filmben mégis egy kvázi egy csavar, hiszen egy ilyen midpoint csavar az, hogy ez nem egy kísértett film, hanem egy démoni megszállás típusú film. Tehát ez abszolút csak szőrszálasogatás, mert egyébként a ház, mint trauma forrás, ugye a ház, mint a szorongásoknak a, nem tudom, manifestuma, az így abszolút áll a His House-ban is, és ez tök izgalmasá teszi a filmet valóban. Nagyon köszönöm. Mi az, ami még úgy érzitek, hogy kimaradt a beszélgetésünkből, de mondjuk amikor készültetek, akkor gondoltatok rá, hogy elmondjátok? Én nekem igazából most a beszélgetés közben jutott eszembe még egy viszonylag újabb, azt hiszem 2019-es film, az a címe, hogy The Lodge, és Riley Keough a főszereplője, és hogy azt még, mint a gonosz gyerekek, szellemlaktaház, és a gondozó, is szerepbe kerülő nő horrorja, azt szerintem végül is érdekes párba tenni valahol az Ártatlanokkal, mert annál éreztem azt, hogy na ez akár egy ilyen modernizált parafrázisa is tud lenni, és hogy csak annyi, hogy azt gondoltam, hogy azt is érdemes akár itt ajánlani a megtekintésre azoknak, akiknek mondjuk az Ártatlanok tetszett, mert egy jó modern alternatíva tud lenni. De egyébként meg közben ez egy tök jó gondolat, mert a rendezőnének az egyik legkorábbi filmje, a Good Night Mommy, az is egyfajta újrainterpretációja az Ártatlanoknak, csak ott ugye a gyerekek valóban, tehát hogy ott valóban van egy olyan nézőpontváltás, ahol az egész... A Lodge is érdekes ebből a szempontból. Igen.
Hát Nézd meg, hogyha még nem láttad. Én tudom, úgy kezdődött a beszélgetésünk, hogy Medárd egy kicsit így védekezve elmondta, hogy hát igen, ugye azért a műfai filmekben is vannak értékek, és azért azt gondolom, hogy ez valóban egy olyan általános nézet volt, hogy a műfai film az valahol mondjuk a dráma alatt helyezkedik el, hogy az ezekről a primér hatáskeltésekről szól, és most eljutottunk oda, hogy a The Lodge című film az is egy nagyon jó fesztiválkört futott, a Goodnight Mommy is, tehát hogy ezek a filmek, ezek már bekerültek a magas filmművészet kategóriájába, és Cannes-ban nyitnak meg az A-kategóriás fesztiválokon, és ez egy abszolút jó váltás szerintem, mert ezek a filmek tényleg képesek széles közönséget megszólítani, és egy olyan egyre inkább észreveszünk, hogy azért a világ körülöttünk is elég borzalmas, és néha a filmes eszközök is alkalmazkodnak ahhoz, ami a társadalmi valóságunk. Mindenképpen összeért a két réteg, tehát amikor már azt láttam, amikor voltam Cannes-ban, és azt láttam, hogy őserdőben lejátszódó indiános Kerry remake-et nézek a versenyprogramban, vagy amikor pont az Ártatlanok című norvég film, szintén egy ilyen Stephen King hatású, szintén versenyben levő, hát másodszekcióban, de versenyben levő film, akkor azt éreztem, hogy igen, felnőtt az a generáció, ami Stephen Kingen meg a zsáner filmeken nőtt fel, és most arthouse filmeket csinál, de a kettő dolog már nem válik el feltétlenül élesen egymástól. Szerintem amúgy ennek van még egy olyan eredője is, ami egy picit már egy másik beszélgetés felé mutat, de hogy tényleg, hogy mik a jelenlegi hollywoodi, vagy akár általános filmes befektetési minták, hogy miszerint a horror az továbbra is egy nagyon költséghatékony műfaj, amiben az ember bizonyos konkrét elemek közepette nagyon jól ki tudja bontakoztatni a maga kreativitását, és emiatt ugye nagyon jó ugródeszka a mai napig a fiatal filmalkotóknak a horror. Ez sajnos nálunk kevésbé elterjedt műfaj, és még nem annyira alakult ki a hagyománya, de hát nem véletlenül ha megnézzük egy-egy nagyobb rendezőnek a filmográfiáját, akkor látjuk azt, hogy a horrorok vagy a zsigeri borzongatásra alapozó thrillerjeik felől indult a karrierük. Hát nem véletlenül a családi mesék meg a nagy melodrámák mestere Spielberg is a borzongatással kezdte, és mindegyikünk meg tudott említeni egy meghatározó Spielberg parát is, hogy azért tényleg valahol ez a műfaj a mai napig tud az lenni, hogy ismerős panelek közepette új és új történeteket elmond az ember. Még ebben a műfajban rendezőként nem lehet hazudni, mert hogy vagy működik, vagy nem. Tehát alapvetően ez egy ilyen, a horror ez egy ilyen filmkészítési. Ráadásul a horror rajongó közönség az meg nagyon hálás, szóval ők biztos, hogy el fognak menni, és valamennyit ott hagynak a kasszánál, mert aki a borzongásra vágyik, az folyamatosan vágyik az új borzongásra is. Köszönöm, ez végszónak remek volt, főleg azért, mert hasonló témákkal folytatjuk még, és nagyon jó filmeket hozunk még nektek. A beszélgető társaknak nagyon köszönöm, hogy itt voltak, és nektek is, hogy hallgattatok minket. Sziasztok!